Régi ideig az mondás, hogy a bőr nem felejt. Már a leégés előtt olyan károkat okozhatnak a káros UV-sugarak a bőrön, amelyek évtizedekkel később bőrrák kialakulásához vezethetnek. A kockázatot növelik a túl hosszú napfürdőzések, a szolárium használata, de a bőrtípusunktól is függ. Négy bőrtípust szoktunk megkülönböztetni, ami Magyarországon nagyon gyakori. Az egyes bőrtípus, akinek nagyon világos a bőre, vörös a haja, mindig leég, sose barnul le, ezek az egyes bőr, ezek potenciálisan kivant veszélyeztetettebb bőrű emberek. Mindenképpen nekik szigorúan tilos napozni, vagy ne is akarjanak lebarnulni, egyrészt mert sose fognak, másrészt meg minden egyes napon töltött idő csak a bőrrák kockázatát növelik. A kettes bőrtípus, aki mindig leég, de azért már le tud barnulni, a hármas, aki már csak időnként ég le, a négyes bőrtípus pedig sose ég le, de mindig lebarnul. Természetesen ezeknek sem szoktuk azt javasolni, hogy nyugodtan menjenek ki a napra is napozzanak, vagy járjanak szoláriumba, mert nekik is kisebb kockázattal, de nekik is, ha összeadódik, akkor az életkor előre haladtával nő a kockázata a bőrrákoknak. Nem csak a bőr barnul, hanem az azon található sérülések, foltok és anyajegyek is. A bőrgyógyászok dermatoszkóppal vizsgálják az anyajegyeket, ez egy 10-szeres nagyítást biztosító bőrre helyezett mikroszkóp. Nem feltétlenül kell rögtön bőrgyógyászhoz menni átvizsgálásra, saját magunkon is lehet egy alapszintű vizsgálatot végezni. Van egy ABCD szabály, amit könnyen meg lehet jegyezni, hogy mit kell nézni egy anyajegynél. Ha az anyajegy aszimmetrikus, tehát nem szép, kerek vagy ovális, hanem aszimmetrikus egy anyajegy, ha a határa elmosott, akkor ha a színe tarka, tehát hogy nem homogén, világos barnább vagy sötét barnább, hanem egyik helyen világosabb, másik helyen sötétebb, illetve hogyha nagyok ezek az anyajegyek, akkor mindenképpen szakemberhez kell fordulni. A WHO becslései szerint évente 2-3 millió ember betegszik meg világszerte jóindulatú bőrdaganatban. Közülük közel 130 ezeren érintettek a legismertebb bőrrák, vagyis a melanóma miatt. Ezért a WHO egyik célja, hogy 18 év alatt tilos legyen a szolárium használata.